Na sziasztok, én Rezsi vagyok, és ez itt a Counter-Strike 1.6 rezsimódra harmadik része. Ja, harmadik, nem? Ja, biztos. Nem tudom, hogy a faszom számolja. És konkrétan elérkeztünk a harmadik szintig, pontosan szintig, pályáig. Úgyhogy ünnepeljünk! Urá! Megöltem, megölegeltem! Nem engedett, hogy öljek! Szedjed el magad akkor! De megölegeltem akkor is! Megöltem! Mindjárt megjelölünk, de jó, nekünk ketten élnek konkrétan, megszabtad, Ferris. Ez nem Ferri akar lenni? Na minden. Ugye? Terroristvény van, nem áll. Ez így nem jó. Ez vicces. Akkor menj anyádba, Satival. Hey, how are the signs? Hey baby. Binomiumú. Milyen vagánykönyv akartam? Satinak az izé ellen. Hát te hülye vagy, az meg. Ez hülye. Vagánykodott egy Sati ellen. Ennyi van Joel. Az már lag vagy bug vagy nem tudom minek nevezni. Ez már bugos lett. Ez a bug is belaggolt már, bazd meg, ez a lag is bebugolt. Cső! Jani HD. Ennyire egyszerű kinyírni egy Jani HD. Sétálok a zsaknában, hiáó. Faszom tudja micsoda, ez a rohadt épület, hiáó. Tudom, hogy itt van egy buzi, ezért kapok én azt pénzt. Ja, lenullaztak. De jó nekem. Anyád szűz! Úgy nézem, hogy ez megbaszta a jó anyját. Úgyhogy nekem az 8. Akkor reflash. Sorgós. Primarium. Boom. Elfutizok. Famata. De szépen tudok németül faszomul geciül beszélni. Gyűsződjenek fel. Anyád egy nagy szűz, mert nem basztam meg az apád, hanem az apád megbaszott egy másik nénit. Csőget. Bú, ezzel jól el vagyok. Anyád, szopnad ki. Jaj, Szent János Pannonius, mit akarok én itt venni? Veszek egy faszom bizét 90-et. Ime az új Spermium 90, 8-as. A termékleírást kérem az anyádban megtalálni, ha mindig lesek ebből a létráról. Hát, te is tudsz beszélni, János. Te Józsi vagy, te Józsi. Megölegeltem. Anyád.
Téged is meg akartalak öllegelni. Most miért mondom azt, mint Jámesenci, hogy öllegelés? Ez csalás. Jaj. Na, már számolom föl. Hányan élnek még? Ezek itt ketten, de kis nubik. Te nuborka. Nuborka, jó. Ez itt egy nuborka konkrétan. Ezért nem tudom, honnan tudják automatikusan merre kell felszállni. Hogy felmenni a létrán, és sosem tudtam elsőre. Ez direkt így van megcsinálva, ez a szar? Ki tudna bejönni? Anyád, egyedül lehozta a kört. Rohadjon meg akkor. Sömögő, ezzel jól lehet mondani. Sömögő, jó, sömögő. Végül. Hogy basszuk szét, ne tudjanak játszani. Ne gólozzanak itt nekem, basszuk. Látom, hogy ott el van kapva a bast. Te augsíci, ki tudod lőni, és segítsek. Anyád, te baltasz meg. UMP vettem. Lehetséges, nem tudom. Jaj. Öllegeld már meg. De jaj, nem már csak ez az egy nudista él, meg még annak hárman. Öllegeld, ügyes vagy. Hát ez buzi. Ez itt egy rohadt nagy buzi. Közben telefonoztam egy picit. Scooter, ez nem tudom milyen fegyver, de akkor Scooter van ráírva. Hi. Anyád éresek le, van kibaszott 7 HP-m. Úgyhogy én most menő vagyok. Mert van kibaszott 7 HP-m. Hello, shotting. Ó, a megfelelő beszkent könnyebb játszani. Jó tudni. Miért pixeles ennyire a játék? Jobb grafikája, mint a Half-Life-nak, az biztos. Anyád! Ja, azt hittem, hogy meg egy csomóan élünk. Álljam venni a Vipro. Nem tudok a Vipro előnyt venni, az úgy szar. OMP, egy ilyet veszek. Ez nem is OMP, ugye? Hát ez... Mert még az is pontos jel lehet jönni. Akkor anyád látom. Megjegyeztem a bőrös színít a geci. Ennyi. Én is besegítettem pedig. Azt látom, hogy egyszer eltaláltam. Na, többször lettem volna. Hú, bazd meg! Majdnem egy kibaszott nagy zakózás lett a vége, mint most. Én ezt akarom
Anyád! Nem is előttem. Megzuhant a lezuhant a vércukorszintem, látjátok? Helyett a karakter, helyett az ember, helyett... Már bazd meg. Mindegy. Én az ilyenes hülye vagyok, így félretyukon. Idő 0 óra 19. Nagyon... szia. Bazd meg. Ez egy kamukérok, ez is spárma. Spárma, jó van. Spárma, tudod beszélni, spárma. B. Pimájamo. Még felmenni és nézni és scoutkodni. Bium. Ti. Kutya cica. Téged elnézni tudom, miért gyártak kotont, rohadjál meg. Kurva anyád. Bazd meg, ez egy olyan geci, hogy ezért gyártunk kotont. Úgy lőtt csak le, ahogy még él és lövöldözni, még fog téged, hogyha nem állítod le a csillagpörkölteddel. Ügyes vagy, bazd meg. Ügyes vagy. Olyan ügyike vagy, nagyon ügyi. Nagyon el van a bot, ha játszik. Anyád. Anyucid. Nem akarni venni ilyet? 4700 -kre. Akkor most spórolunk a csomószak scoutot veszünk. Nem, azt meg kilövöm, minden ember ki fog. Anyád, ott a buzi. Elpixelesedítettődet a képernyőt. Te göci. Te göci fejű göci. Egy heading shotting. Dupla heading shottingom nem lesz meg. Hát, nem. Anya, gyere vissza. János, jössz vissza. Ez egy akkora pityú volt, bazd meg. Ez egy köcsög pityú. Csak jól el vagyok. Anyád, ez így nem lesz jó. Ez így nagyon nem tetszik nekem. Anyád, mondtam, hogy ez így nagyon nem tetszik nekem. Tudtam, hogy valaki meg fogja dugni az oldalmat, tudtam. Pont nem tudok. Pont bazd meg. Ez mind bekötőszerben mind be, hát azt még vissza tudom térdíteni, ha okos vagyok. Anyád? Oké, ez így a fullos lövés. Levezet, majdnem azt mondtam, hogy